Kedves nézőim, kedves hallgatóim! Mindenkit sok szeretettel köszöntök, és örülöm, hogy együtt vagyunk, együtt tanulunk. A családi kapcsolatok. Sajnos itt az irodámban sok családi kapcsolatban egy kicsit bele tudok látni, és ezért választottam ezt a témát. Mit jelent a család? A személyek szoros kapcsolatban élnek egymással, egy helyen, igazi lelki közösségben. Egymáshoz tartozónak érzik, vállalják magukat, egymásért élnek. A társadalom is családokból áll, és azzá lesz, amivé a családfők alkotják. A társadalom jóléte, az egyház eredménye, a nemzet előrehaladása az otthoni befolyásoktól függ. A gyermekek beleszületnek a családba, és így élünk együtt egészen felnőtté válásunkig, míg új családot nem alapítunk. Nagyon fontos a családi nevelés hatásrendszerében a vérségi kötelékeken alapuló érzelmi kapcsolatok mélysége és az érzelmi kötődések, hiszen, amint a kép mutatja, egy gyökerünk van. Itt a tavasz, de úgy a szülők, mint a fiatalabb gyermekek örömmel várják a nyarat és tervezik a nyári szabadság eltöltésének idejét, az együttes kirándulásokat. Jó lesz, mert sokkal több időt tudnak együtt lenni, mivel nem járunk iskolába, nem megyünk dolgozni. Több alkalom fog adódni az egymás iránti szeretetünk kimutatására. Mivel már több éve járnak hozzám sok család együtt, sokszor nagy örömmel látom, hogy milyen szép családi hangulatban élhetnek, de sajnos van, amikor itt az irodában is úgy viselkednek egymással és gyermekekkel is, hogy nagyon szomorúan nézem őket. Nézzük meg a következő képet. Az újszülött baba első kapcsolata az édesanyával lelki. Legelőször is magához öleli az anya, majd az apukával, akik meleg szeretettel viselkednek vele szemben. Csak ezután kezdődik a fizikai kapcsolat, amely inkább az anyukánál van, hiszen legtöbbször ő teszi tisztába, ő táplálja, ő szoptatja. De a fürdetés, stb. Van, amikor közösen is tudják végezni. Ezt a közelséget nagyon fontos továbbra is megtartani. Az első kérdés ugye a lelki kapcsolat mellett, hogy hova lett helyezve a baba ágya. Lassan 30 éve voltam meghívott előadó Szegeden, az Iskola és a Természetgyógyászat című konferenciára, egy előadás megtartására. Többek között azt is elmondtam, annak ellenére, hogy nekem ez nem adatott meg, hogy szerintem legszentebb hivatás az anyai hivatás, és ezt soha nem kellene elfelejteni. Szerettem volna felhívni az édesanyák figyelmét arra, hogy az életadónk rájuk bízott egy teljes emberkét, mely értelemmel, lélekkel és fizikai testtel rendelkezik. Ezért ez a három rész ápolása, nevelése, egészségének megőrzése kell legyen az anyuka legfontosabb feladata. Mindhárom ápolását hazaérkezések után azonnal el kell kezdeni. Ezért a kicsi baba éjjel-nappal mindig a szülők közelében kellene, hogy legyen. Egy-két előadót ismertem, de nagyon nagy öröm volt részemre, amikor egy doktornő is ugyanúgy kitért arra, amire én szoktam, bár én azt mondom, hogy 3 éves koráig kell legyen az édesanya ágya mellett a baba ágya, de ez a doktornő kihangsúlyozta, hogy 6 éves koráig a gyermeknek az édesanya ágya mellett a helye. Majd azt folytatta. A 7. évi fogváltásig az emberi testnek olyan feladata van, amelyet magával szemben kell elvégeznie, mely lényegesen különbözők azoktól a feladatoktól, amelyeket az összes többi életszakaszokban kap. Egyetlen következő időszakban sem lehet többé jóvá tenni, amit 7. éves korig a nevelő elmulasztott. Eddig a doktornő szava, de én teljesen egyet értettem vele. 1992-ben visszamentem Brazíliába tanulni, hála jó Istennek 3 kórházban is tanulhattam.
Szampolóban több nekem nagyon tetsző képeket megvettem, most szeretném egyik tartalmát elmondani. Gyermeki üzenet. Mondod, hogy én vagyok a jövő. Ne hagyja jelenben magamra. Mondod, hogy én vagyok a remény, a béke. Ne csinálj békétlenséget nékem. Ne kívánságos szerint ünnepnapokon szeress. Állandó szeretettel nevelj. Nem arra vágyom, hogy játékszered legyek. Példás szavakat, életet kérek tőled. Munkára, jóságra, kedvességre, megbocsájtásra, tisztességre, becsületességre nevelj. Lábamat az igazság útjára vezesd. Formáld, irányítsd életemet akkor is, ha szenvedést, szívfájdalmat okoz nekem. Kérlek, nevelj engem úgy ma, hogy holnap miattam ne kelljen sírnod. Amint már szó volt róla, hazérkezések után már megkezdődött a munka, a nevelése a pici babának. Itt is első lelki hatásunk a szeretetünk kimutatása kell legyen vele szemben. Mennyire fájhatnak a kicsi babának, mikor a kis gondolatait nincs kivel közője, mert neki a mai modern szokás szerint gyerekszobában egyedül kell aludnia. Ő ezt még álmában is tudja, hogy mellette nincs senki. Ha jól belegondolunk, hallja a szülők beszélgetését vagy nevetését, és őt hagyják, hogy gondolataiban belemerülve aludjon el. Majd később, rossz álmából felébredve, kis idő után átmegy, átbotorkál a szülők szobájába. Sajnos több szülő mondta ezt már nekem el, hogy hajnalban sokszor arra ébred, hogy a gyermek ott áll az ágya mellett. Ilyenkor meg szoktam kérdezni, nem dobbant meg a szíve? Nem gondolta át, hogy ez a gyermek lelkileg mind ment keresztül, amíg átjött este, éjjel? Az elmúlt hetekben nagyon jó érzéssel néztem egy anyukát, ahogy nevelte az alig egy éves kicsijét. A szőnyegre le volt téve, a baba, kapott játékot, kapott egy papírlapot, amit szeretett zörgetni, összegyűrni. De az íróasztal alján meglátta az újságot. Eldobta azt a papírt, amit kapott, és nyúlt az újság felé. Az anyuka szépen mondta neki, nem, nem. A kislány értette, nem nyúlt oda. Majd később megint nyúlt az újság után, és az anyuka megint szépen, halkan mondta neki, nem, nem szabad. Nem emelte fel a hangját, nem kapta ki a kezéből. Türelmesen mindent megmagyarázott neki. Nagyon tetszett a viselkedésük, és mondtam is, mire a gyerek beszélni fog, mindent érteni fog, mert már most is érti, mert sok magyarázatot, beszélgetést kap. Tehát elkezdődik a fizikai nevelés is. Ha elvetted, tedd vissza. Az etetéssel, a tisztába tevéssel is mindig a fizikai dolgok vannak bemutatva neki. Újból egy szampolói verset szeretnék itt bemutatni, milyen tanácsot kapnak a szülők. Mikor a te gyermeked szemével keres téged, nézz rá. Érzékeli karod melegét, öleld át. Keresi a te szádat, csókold meg. Beszélni akar veled, hallgasd meg. Védtelennek érzi magát, védd meg őt. Ránehezedik a magány. Kér, hogy ne hagyd el, maradj ott. Kér, hogy jöjj vissza hozzá, menjél vissza hozzá. Szomorúságot érez, vigasztald meg. Elvesztette bátorságát, lelkesítsd. Sikertelensége bántja, légy pártfogója. Minden reménye romba dőlt, légy bátorítója. Így mutatod be az igazi szeretetet, az igazi szülői szeretetet. Minden gyermeknek lelke is van. Öröme, fájdalma, bánata, igénye, elképzelése, és ezt a szülők nem veszik tekintetbe, akkor ezzel már bánatot okoznak neki. Nevelésünk fő súlya a szeretet legyen. Érezhessük gyermekeinkkel, hogy ő nekünk nagyon fontos. Mellettünk van biztonságban, és ránk mindig számíthat. Adjunk nekik alkalmat, hogy elmondhassák kicsi problémáikat, óvodai élményeiket, örömeiket, sérelmeiket. Mennyire fájhat egy kicsi gyermeknek, amikor napi kis gondját nincs kivel megbeszélnie. Egyetlen következő időszakban sem lehet többé jóvá tenni, amit a 7. éves koráig a nevelő elmulasztott, a szülő.
Mennyire oda kellene figyelni a szülőknek? Mennyi időt kell szentelni első éveiben gyermekükért, hogy jó alapot rakjanak le? Elnézést kérek, hogy ebből a témát ennyit foglalkozok, és így feszegetem, de sajnos sokszor sír a lelkem, ahogy itt az irodában viselkednek egymással, meg a gyermekükkel a szülők. Most sorba szeretnék önöknek bemutatni dr. Vander könyvéből két képet, amely önmagáért beszél. A boldog és a boldogtalan gyermeket mutatja be. Nagyon fontos megérteni, hogy csak boldog házaspárnak lehet boldog gyermeke. Az elsőnél alól azt olvashatjuk, kiegyensúlyozott házaspár, normális intim kapcsolat, egészséges táplálkozás, együtt a család, jó barátságok, jó olvasmány, szeretet kimutatása együtt van a szülőkkel. A másodiknál alól olvasva lehet a harmónia és az intim kapcsolat hiánya, a szeretet hiánya. A gyermekek a képen egyedül állnak az ünnepi torta előtt. A szülők elmennek és ott hagyják gyermekeiket. Rossz társaság, ijeszgetés. Gondolkozzanak el. Általában mindenki mondja, hogy a gyermek nem tolakodott, hogy ő születni akar. Finoman mondva, őt létrehozták. Tehát most már az ő érdekei kellene, hogy a legelső legyen. Mindenki és mindenki csak másodlagos lehet mellette. Az anyuka hiszem, hogy boldogan teszi mellére kicsinyét, és mindent megtesz azért, hogy több hónapig vagy egy évig így tudja táplálni. Ez is komoly lelki és fizikai kapcsolat. Elissa Bizai, Delicias Naturas para Bébé könyvében bemutat sok mindent, de azt is, hogy mivel táplálkozik az anyuka, hogy az anyateje minél tovább kitartson. Narancs, szőlő, szeder, eper és székla, méz, banán, füge, papaja, alma, fehér mazsola, zappehely, keksz, szójatej, mandula, árpa, barnarizs, gesztenyetej. Nagyon fontos lenne nem 2-3 évig, de legalább egy évig szoptatni a kicsi babát. De a kicsi babának folyadékpótlása is szüksége lenne, megfelelő időben a teáztatás és a vízzel való itatásról ne felejtkezzünk el. Emlékszem, hogy nővéremék mindenki két szoptatás között teáztatták a babát. Nézzük meg a következő képet, be van mutatva, hogy a kicsi baba testének 80%-a vizet tartalmaz. Lehet, hogy már többször is mutattam, de tapasztalatom, hogy nagyon sok anyuka semmi folyadékpótlás nem ad a szoptatás mellett gyermekének. Az egész kicsi-kicsi babával is beszélgessünk, legyen kommunikációnk, amit ő nagyra fog értékelni. Így alakulhat ki közöttünk az igazi lelki kapus. És mennél nagyobb bacska lesz, annál jobban kell érezze, hogy törődnek vele, érdekli az anyukát, hogy ő mit gondol, és naponta azt is kell látnia, hogy az apuka és az anyuka beszélgetnek egymással. Aki ezt a példát látja maga előtt, őt is meghallgatják, az a személy, amely... Aki ezt a példát látja maga előtt, és őt is mindig meghallgatják, az a személy, majd ha ő is házasságra lép, ezt fogja gyakorolni. Úgy mondta édesanyám, hogy anyának mindig kell legyen rá ideje, hogy gyermekkel a fülébe sógja minden problémáját. Ezt otthon kell megtanuljuk, látnunk és gyakoroljuk. És majd, ha a gyermekünk házasságot köt, és a társa nem ebben nőtt fel, inkább magába zárkozik, azt lesz neki nehéz elviselnie, hogy a másik fél vágyakozik arra, hogy beszélgessenek. De hát ő nem volt erre nevelve. Gyakran megtörtént már, mikor a irodában a házaspár ül egymás mellett, és egyik szemét vizsgálom, és iris diagnosztikailag a szemében az idegcsík nagyon-nagyon kiabál, tehát probléma van. És én rákérdezek, milyennek érzi az idegi állapotát. És ő nyugodtan mondja, hogy ő nem ideges. És ezt tanúsítsa a társa is. És mégis az idegcsík miatt megkérdezem, sok mindent magába zár? És önkéntelenül mondja, hogy igen. Tehát mi a gond? Nem tudja kibeszélni problémáit. Én mindig mondom a házi társnak, hogy nem kell semmi rosszra gondolni, de a mindennapi kis problémáit vagy nagyobbakat is nincs kivel megbeszélje. Nem volt erre ránevelve, hogy igen, önts ki, hogy igen, mondja el mindent, beszéljünk meg mindent.
Hiszen a Bibliában is azt lehet olvasni Istennek kapcsolatban, hogy önts ki előtte a szívedet, mint a vizet. Tehát ezt magányos embereknek is tudom tanácsolni, hogy igenis ki kell beszélni dolgainkat. A Jóisten mindent hall. Tetszik nekem ez a kép is. A gondolatokat szóba kell önteni, és mindent jól szervezni. Az a tapasztalatom, hogy nagyra vágyó tervek miatt sok ember nem csak egy munkahelyet vállal, hanem többet is, és sokszor nem a megélhetésért. Korán reggel mennek egyik munkahelyre, utána a másik munkahelyre, és lehet, hogy csak azért, mert a szomszéd bútort cserélt, vagy autót vett, hát mi sem maradjunk le. Nem maradjunk le öltözetünkbe sem, a barátnőinktől, és a gyermekünk is versenyképes legyen az iskolában mindenben. Vajon megéri? Ezeknek a szülőknek nincs idejük a gyermekkel beszélgetni. Mire hazajönnek a munkából, a gyermek már alszik. A másik, amit megfigyeltem, hogy minden napra hirdetnek valami előadást, és az emberek ahogy csak tudnak, úgy mennek. Én föltenném ezeknek az embereknek a kérdést, szeretnek otthon lenni? Saját családi körükben boldogok? Mert ha igen, akkor mindenki igyekezne haza. Mitől függ az igazi boldogság? A saját lelki állapotunktól. A másik dolog a családi kapcsolatokban, amit megfigyeltem, és most nagyon jó példa van rá, egyik ismerősöm írja, hogy korábban meg volt fázva, köhögött a 6-7 éves lánya, meggyógyult minden, és most megint visszajött. És mikor többször írt már most nekem ezzel kapcsolatban, akkor írtam neki, ugye késő ősszel született az öcsike, vajon nem-e csináltak olyan hibát, hogy nagyon keveset foglalkoztak ebből a lányjal. A gyermeki féltékenység mindenütt van. Erre a szülőknek nagyon oda kell figyelnie. Gondolom az apa, mivel a második baba fiú, alig foglalkozik a lányával. Vagy a közelben lakó nagymama sem figyelmeztette őket sem erre, meg lehet, hogy ő maga sem figyelt erre. És nagyon sok szülő már itt az irodában elismerte nekem, hogy igen, és ez az asszonyka is. Tényleg kevesebbet foglalkoztak. Ezt nem szabad, erre nagyon vigyázni kell. A szülők egymás iránti szeretetük bemutatásával és a gyermekeik iránti szeretetük bemutatásával tudják nevelni a gyermekeiket, hogy ők is szeressék egymást, hogy tegyenek meg mindent egymásért és alkalmazkodjanak egymáshoz. Bármennyi is a korkülönbség közöttük, játszanak együtt a gyermekek is, vagy szakítsanak az időt arra is, hogy együtt játszon a család, hiszen egy gyökerük van. A szülők szeretetének kimutatását a konyhába is be lehet mutatni. Ha nagyon ízlik az asztalon levő étel, a sokszor mondják a gyerekek, anyuka még a szívét is beletette. Rajtunk múlik általában, hogy tartalmas, értékes ételeket fogyasszunk, hogy szervezetünk és immunrendszerünk erős legyen. Sokféle foglalkozású ember megfordul nálam, és ami engem az egészséggel kapcsolatban érdekel, rájuk kérdezek, és arra a meggyőződésre jutottam, és úgy is teszek, ráírom minden betegnek a lapjára, csak házilag készített ételt és italt fogyasszon. Csak egy jó példa rá. A Hiddice nevű kifli csomagoló papírján 7 sorba van leírva a hozzátartozó. Hát mit lehet? Apró betűkkel. Én nagy betűvel elsorban le tudom írni a süteményben, mit teszek. Miből állítom össze? Általában a gyermek és a felnőtt is azzal ébred, hogy éhes vagyok, anyukám, mit tehetek? Mindenkinek kellene tudni, hogy a reggeli kellene legyen a legtartalmasabb táplálkozás. Ezért ügyes anyukák már este elkészítik, hiszen van hűtőszekrényünk, és reggel nem menjenek a gyerekek üres gyomorra iskolába, hanem etessük meg őket. Gabonaneműek, zappehely, köles, hajdina, kókuszeszelék, növényi tejek, amit otthon készítünk, és sok-sok gyümölcs. Ha tartalmas az ételünk, nem fehér kenyére gondolok, és nem is azt sütök, akkor biztos nem lesz éhes délig. Az is attól függ, hogy a szülők hol dolgoznak, de be lehet osztani, hogy együtt reggelizni,
és legalább az egyik szülő majd együtt is vacsorázon. Vagy szoktassuk gyermekeinket, hogy legalább ők reggelizenek együtt. Ha vigyázzunk egészségünkre és immunrendszerünkre, akkor odafigyelünk arra is, hogy gyermekeink milyen italt fogyaszt. El lehet készíteni, kiturmixolni a gyümölcsököt este, hiszen a hűtőben megáll, és akkor megvan a másnapi ital. Nézzük meg ezt a képet, nagyon tetszik nekem. A virágokat egészséges folyadékkal locsoljuk, ugye? Én szeretném kihangsúlyozni a közös vacsora szükségességét. A közös vacsora, mint egy ünnep, olyan kéne legyen. Megnyugodva a napi munkától, szépen elbeszélgetve, fogyasszuk el a vacsoránkat. Akik nappal dolgoznak, ezt meg tudják tenni, de gondolom, hogy a váltószolgálatban is az egyik szülő otthon van este is. Nagyon fontos a közös vacsora. Reggel sietnek, reggel nincs mindenki együtt, de meg lehet szervezni, hogy este együtt egyenek. Természetesen a vacsorának nem kell olyan tartalmasnak lenni, mint a reggelinek. Könnyűt vacsorát fogyasszunk. Nálam mindig van valami egyszerű sütemény és gyümölcs, ha vacsorázunk. Persze ezt nem mondom mindenkinek, mert igenis háromszor kell enni egy nap, de aki az irodában egész nap ül, akkor elég kétszer is. Tehát a vacsora legyen a napfénye, és öröme együtt. Ami még nagyon fontos lenne, az idejében való lefektetés a gyermekeknek, és majd később a szülőknek is. Nem kell egy óráig tévét nézni, meg interneten, Facebookot nézni. Az éjfő előtti alvást nem lehet pótolni. Az orvostudomány szerint az éjfő előtti alvás duplát ér. Még egy nagyon szép dolgot szeretnék elmondani. A család az első hely, ahol meg kellene tanulnunk. 10 pontot fogok felsorolni. 1. Az Istenben való hitet, a reményt, az igazi szeretetet, a megelégedettség érzését, az akarat erő gyakorlását, a munka szeretetét, a mértékletességet, a kitartást, a megbocsátás lelkületét, mások segítését és köszönetet mondani. Mindenkinek, bárkinek, a legkisebb gyereknek is. Aki nem tud megköszönni bármilyen kicsi dolgot is, bárkinek, a legegyszerűbb embernek is, az nem tud igazán boldog lenni. Szeretném kihangsúlyozni. Először halljuk, amit mondanak nekünk, látjuk, ami történik körülöttünk, ezeket értelmünk felfogja, majd ezután fog mind hatni a lelkületünkre, és azután fog a testünk is belekapcsolni, és tenni valamit, amire az értelme a lelki világa ösztönzi. Tehát mennyire fontos, hogy úgy az értelmünkre, lelkületünkre, testünkre nagyon vigyázzunk. Ezzel kapcsolatban nagyon jó figyelmeztetést kapunk az alábbi képből. Eddig csak a kisgyermekekről beszéltünk, de nagyon fontos lenne már szinte egy éves korától a családba való élet megszokásához a munkára nevelés. Már kicsi korban rá kell nevelni, hogy mindennek helye van, ha szétszólt a játékát, majd azt is tegye helyre. És ahogy nő, bele kell vonni a mindennapi teendőkbe, hogy neki is segítenie kell, kivennie részét a család terheiből. Minél későbben kezdjük ezt tenni, annál nehezebb lesz ránevelni a szívből való munka végzésére. Természetesen kicsikorban, és majd később is éreztessük vele, hogy örülünk, amit elvégzett. Dicsérjük meg! Tetszik nekem az a mondás, hogy az lesz a legnagyobb öröksége a gyermekeinknek, ha megtanítjuk gondolkozni és dolgozni. Minden betegtől azt hallom ebben a rohanó világban, nincs idő, mindenki rohan, annak ellenére, hogy a konyhában is, a kerti dolgokban is szinte minden gépesítve van. Otthon kellene megtanulni a helyes időbeosztást is. Vannak, akik 5 óra alatt többet tudnak végezni, mint mások 10 óra alatt. Én tanácsolnom, lelkileg is nagyon fontos, hogy minden nap táplálkozzunk. Akinek nincs komoly lelki élete, felesleges dolgokkal tölti el idejét. Egy idősebb betegem mondta el, hogy mindenhova elmegy, ahol hirdetnek valami előadást, mert utál otthon lenni. És rákérdeztem, hogy miért.
Hát a feleségem sokszor ötször is felmossa a konyhát egy nap. Tisztaságmánia? Tisztaságmánia, vagy nagyon üres lelki élet? El kéne gondolkozni ezen. Nagyon szép ez a kép. Legyen időd szeretni. A szeretet az élet áldása. Hiszem, hogy a családi kapcsolatok kialakítása a szülőkön múlik. Tartsunk össze, végezzük együtt munkánkat, és így lesz időnk egymást is szeretni. Kedves szülők, gondolkozzanak el a következő szép brazil képen. Otthonunk legyen a világ legvonzóbb helye, hol gyermekeink szeretetet, menedékvárat, szüleikben pedig legjobb barátjukat találják meg. Tiszta szívvel ezt kívánom mindannyiunknak. Ha mindenki otthon szeret lenni, akkor igazán jó a családi kapcsolat. Ezt kívánom, hogy ezt tudják elérni. Köszönöm, hogy meghallgattak.